Hát hello mindenkinek, itt vagyunk egy újabb videóban. Ez a mi kis otthonunk, na Lukári. Ez az, ahol mi most itt lakunk. Testvérem ott bent alszik, csak nem látszik. Ott szoktak lenni kecskék. Egy csomó volt az előbb. Ott van bent anyám, csak nem látszik, na mindegy. Ez itt a terasz. Ez ilyen kis bigyózó, itt van a szobánk, valami rajta volt a kezemen. Szóval az itt az izénk. Ez itt egy jacuzzi. Good. Nincsenek itt a kecskék. Vannak ilyen tűzifák. Itt valaki bepisilt. Ezek ilyen napozó ágyak. Ez pedig itt egy grill machina, amit nem fogunk használni. Ez pedig itt egy sauna. This is the sauna. Ez just a look. Ezt még nem próbáltuk ki, szerintem majd kifogjuk. Let's go inside. Itt kell bemenni. Anyám, állja arrébb. Mi van? Elnézést. Jaj, ez a sapkám. Ott egy nagy szúnyog. Ez kinti papucs. Itt bejövünk. Ez itt a konyha. Ott van édesanyám. Pizzát rendeltünk, szóval azért van ekkora kupi. Ez itt egy hűtő, amiben igazából csak a testvéremnek a sütője van, meg van pia. Ez itt egy mikro. Jó. Itt fönt igazából csak ez a kancsó van. Itt egy óriási nagy fakanál, amivel le lehet csapni valakit, dust. Igazából ez nem tudom, hogy mi a fing. Itt vannak ilyen poharak, tányérak, bögrék, ilyen mushroomsok. Ide lehet gondolom valamilyen képet tenni. Itt egy ilyen, nem tudom mi ez, légkondi. Itt van ilyen vízforraló, van ilyen sütő, mi ez? Kenyérsütő. Ez itt ilyen kávéfőző masina. Már ittunk. Ez is kávéfőző masina. Ez itt a mosogató. Itt meg vannak a szép kis kések. Ez meg itt egy virág. Ez pedig itt a mosogatógép. Itt vannak a kukák. Itt meg ilyen jár, mert hogy ilyen is jár. Aztán gyufa, ott van ilyen elsősegélydoboz. Itt belül igazából semmi nincs. Szóval, ja, itt van egy anyaláb. Itt pedig van ilyen WC papír utántöltelék. Itt pedig igazából ilyen takarító cuccok vannak. Mit csinálsz? Gyógyszert szed. Szóval ez itt állítólag a sütőlap. Jó. Ez itt állítólag a sütőlap, csak fingom sincs, hogy kell bekapcsolni, szóval ezt ignoráljuk. Itt vannak a só, cukorbors, meg ilyenek, ez meg valamilyen szűrőbigyó. És ez alatt van egy ilyen rekesz, ahol semmi nincsen, szóval ez egy szar. Itt vannak az evő eszközök, aztán itt van ilyen olló, meg ilyen birizgáló, ilyen keverőkavaró bigyó. Van ilyen... Van ilyen ecset, vannak ilyen alufóliák, szóval jam, amúgy kaja nincs, szóval azt még nekünk kell csinálni, reggelit amúgy hoznak. Vannak ilyen lábosok, jaj, és a legalsóban pedig van egy ilyen nagy bigyó, és nem tudom, hogy mi, ilyen bográcsozó szar, mert ott kint van egy ilyen bográcsozó place, ott, elnézést, ott vannak a kecskék. Háló! Aztán itt is van egy ilyen felesező, ez ilyen tojáslikörhöz való szerintem. Jaj! Ilyen kis tányérak sütikhez, meg ilyenek. Ott lent meg ilyen szúrópálcikák vannak, gondolom a bográcsozáshoz, vagy mi az. Ilyen hangulatos ez a hely. A kupit nézzétek el, az nincs itt. Ilyenek a székek, ez itt testvérem papucsa. Ez itt egy ilyen kandalló. Ez mi? Csillagszóró. Ja, nem, ez ilyen finom illatú valami. Ide jó. Itt vannak ilyen könyvek. Ez igazából csak dísz, ezt nem lehet használni. És nézzétek, itt egy bolt. Ide lehet föltenni így a cuccunkat. Ez egy indító. Ez egy tévé és Netflix ingyen van rajta, úgyhogy nem kell bejelentkezni. Itt vannak társas játékok, ezt ki fogjuk próbálni este. Itt ez a wifi cucc. Itt meg van egy ilyen akasztós bigyó, amire én raktam rá a cuccom. Ez itt maga a kanapé. Itt egy jó tükör. Itt most jön a heat.
Tök meleg van amúgy. Na, szerintem amúgy ezt én lejjebb veszem, mert nagyon meleg van. Így kilátni amúgy teljesen. Itt van a testvérem, itt alszik. Ez az ő szobája. Hi. Itt teljesen kilátni. Itt az ő cucca. Itt van ilyen izé. És van saját dohányzó. Neki is, meg nekünk is. Itt van a klotyó. Ennyi. Let's go to our room. Itt fogunk mi aludni. És ide kilátni. Este amúgy kipróbáljuk majd a jacuzzit is. Itt vannak a cuccaim. That's my cucc. Itt fogunk aludni. Én alszom itt, anya meg ott. Ilyen kis hangulatos ez a hely. Itt nem tudom, hogy mi van. Boiler, oksi. Ez itt egy polc. Van amúgy hajszárító, meg zsepi. Ezek anyám cuccai. Nekünk itt van a törölközőtartó, ott van még egy tükör. Itt van a mi zuhanyzónk. Amúgy van tusfürdő, meg minden. Ez itt a mostó, vagy mi ez a kézmosóhely. Meg van a WC. És igazából ennyi a hely. Az a lényeg, hogy ide alig lehet följutni. 45 perc, mire egy büféhez le tudunk menni gyalog. És én nekem itt fel kellett másztam cuccokkal. Anyám hozta amúgy a bőröndöt, nem én. És az a lényeg, hogy 45 perc, mire ideig feljutunk. Onnan a büfétől, amúgy meg 1 óra 20-valahány perc, mire az állomástól idáig eljövünk. Most le akarnak menni anyáik büfébe, én addig tévézek. Utána jacuzzizunk, aztán kipróbáljuk ezt a játékot. A kecskéktől félek, mert az előbb volt olyan, ahol nem volt kerítés, és félek, hogy ide jönnek, és megesznek. Amúgy nem fognak. Eltűntek a kecskék már megint. Valami beleléptem. Szia, good morning! Ez a mi fancy place-ünk, amúgy nagyon tetszik. Ezt nézzétek, ezzel. Hát ez baromi jó, beszarok. És a miénk az 5-ös szám. This is my spring outfit. Nem vettem fel az övet. Otthon hagytam az övemet. Na mindegy. Nem tudom, hogy holnap rövidgatját vegyek-e föl, mert nem tudom, hogy milyen lesz az idő. Szóval, ja. Igazából ma csak utaztunk. Konkrétan Szombathelyről ugye jöttünk vonattal, IC-vel. Leszálltunk keletibe, Budapesten, leszálltunk a keletibe, és utána a keletiből elmentünk metróval a nyugatiba, de ott is ilyen metróval, de ilyen átszállásossal. Aztán az átszállásos metróról jöttünk ide vonattal a nyugatiból, what the heck, és innen az állomás, ugye az állomásról idáig kb. 1,5 óra volt az út, csomagokkal, Kavicsos úton fölfelé, good, gyalog, de amúgy megértem, mert tök szép a kilátás. Így. Ott vannak a hegyek, és ami a legjobban tetszik, hogy vannak kecskék, meg lovakat is valahol kicsit messzebb innen, de nem nagyon. Szóval itt van közel egy lovarda, ami tök jó. És igazából én már csak a jacuzzit várom, a játékot, mert én a büfében nem fogok elmenni, mert ki az a hülye, aki sétál. Szóval én csak itt fogok tévézni, jacuzzizni, és ja, amúgy mindenkinek ajánlom ezt a helyet, mert nagyon good. Going to the jacuzzi. Fú, lefagy a seggem. Valaki süt. Hát látod, Milyen hideg van. Nem. Hát itt már van. Jó, mondjuk tényleg is jön ide. Vagyunk gyerekek. Hát nem tudom, hogy... De ez most már jó, van egy. Jaj, de jó. Ha tudod, mi a jó, amikor hidegvízben is belejön. Hidegvízben, az a jó. Ez majd a Jackson. Ezt tudod hidegnek is lenni? Ezt hideg is tud lenni?
night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. I'm going back. Én bemegyek, mert nem bírom ezeket. Hogy a Betty az ilyen fehér volt, a Csávó meg ilyen. Most csak felnőttva. Szóval most bemegyek. Megnézem, hol lehet bekapcsolni ezt a lightot. Hallod, Emma? Na? Kezdődik minden horrorfilm is ám. Nem tudom, hol lehet bekapcsolni a lightot, mert nincs is bekötve. Úristen, de sötét van ide bent. It's kinda creepy. Hol van itt villany? Egyébként itt miért spórolnak a villanyból? Mint hogy így... I don't see. Itt van egy villany. Miért a szoba másik felébe van? Amúgy. Valami feltűnne mögöttem, most nagyon beszarnék, de nem fog, szóval ne ijesztegessük magunkat. Bitch, itt is van egy lámpa. Itt is van. Ez fingom sincs, hogy milyen lámpa. Na mindegy. Szóval állítólag, hogyha ezt így általom. Azt a mozgatható. Szóval itt nagyon kezd meleg lenni. És itt zuhanyzó, csak nem tudom, itt van lámpa. Itt van egy lámpa. Ez a fürdője. Ez. Oh my god! Ez egy perfect. Ez egy perfect lámpa. Elkészülök. What the hell? És megyek zuhanyozni. És utána egy kicsit társasozunk. Társas. It's going to happen. And I see, aha, ez az a light, meg ez az a light. És itt van bent a fürdő. Aki velem hajózik, az bizonyítsa a rátermettségét. A bázisunkra támadók... Íme a játék. Én leszek a lila. Amúgy ennek a villanynak nem találjuk a fölkapcsolóját, mert hogy így fölkapcsoltam az egyik villanyt, és nem működik hozzá, szóval szerintem ez szar. Márk, te milyen szín szeretnél lenni? Shit! Az a nagy szúnyog, amit láttam. Nem, az egy poloska. Poloska vadászat történik, ami nem működik. Látjuk meg a sushi-gó parti, ez más. Good morning, sweetie. Jó reggelteket kívánok. Nem hozták ide a kaját. Ja, az kint van. 9 és 7 között hozza. Mi az? Jézus! A következő filmjelenetekben és az előzőkben szörnyen nézek ki, kérem ezt nézzék el, élvezzék tovább a videót, és ja, köszi, pusz! Szóval, Jézusom, hogy nézek ki?
Jó reggelteket, vidd már innen! Jó reggelteket kívánok! Ellopja az én takarómat is. Nincsen itt a kajánk. Még nem hozták meg. Mert azt mondták, hogy 7 óra és 9 óra között hozzák meg, és még csak 8 óra van. Anya, hogy aludtál? Legalább csak válaszolj. Hogy aludtál? Hogy aludtál? Nem jó. Miért? Mert fölébredtem többször. Mire? Mi van? Ja, az ujjad? Ja, én amúgy nagyon jól aludtam. Konkrétan azt hittem, hogy otthon vagyok, és nem is otthon voltam. Szóval igazából én jól aludtam, csak este kicsit fostam, mert hogy ki kellett mennem a konyhára, a Márkhoz. Valamit akartam neki mutatni, vagy nem tudom. Bementem a szobájába, ugye ott van az a nagy tükör ott kint a nappaliba, és ugye az ő szobájából arra rálátni, és látta, hogy jövök, és azt hitt, hogy valaki kint megy el, és így beszállt. Aztán kérdezte, hogy nem hallottuk, mondom, micsodát? Azt mondja, hát ezt a szarvasbőgést, mondom, mi van? Mert ugye én fülesen voltam, és vágtam a videót nektek, és nem hallottam semmit. Mondom, Márk, mi van, hogyha a Wendigo? És ugye, aki nem tudná, most mondom el, aki nem tudná, a Wendigo az egy ilyen urbán legend, ami igazából egy szarvas, koponyafejű, embertestű lény, azt hiszem az, aminek ilyen furcsa hangja van, és így embereket elvisz, de igazából ugye ez csak egy legenda szó. És igazából ezt mondogattam a Márknak, hogy mi van, hogyha ez volt az, meg hogy ennek is szarvasbőgés a hangja, vagy hát ilyen elcseszett, de az. És azt mondja, hogy ne ijesztegessem, és menjek már aludni. Mondom, kísérj vissza a szobába, mert így már nem merek kimenni. Azt mondja, nem, már nem kell föl, mondom, azért, mert te is fosol. This is my reggelink. Mi az az ücsi, amit tettek? Hát Ennyi? Hát akkor együnk már, mert én nem döglök. Anya, az azért egy kicsit messzebb van, tehát Van nekünk itt zsömle. sima zsömle. Igen. Ott egy kavics. Hát akkor nem termelői. Van itt ilyen bigyó. Ez itt egy kavics, ami azt mondja, hogy felvágottak füstölt karaj, füstölt kolbász. Lekvárjaink vörös szőlő, 100%-os préslevek, almamegy, sajtok, kápiás, fokhagymás gomolya, camembert, trapista, és a szendvics krémjük pedig sajtkrém. Gondolom innen lehet majd beizélni, hogy mit szeretnénk kérni. I don't know. Szóval ezt gondolom... Ez a lekvár, azt a kiki, de jó. Ez benne van az árba, édesanyám. Itt van gondolom ez a lé, ami kicsit meg van a szalódva. Jé, gyerekek. De gondolom ez a sajtkrém. És akkor ezt ki kell mosni és úgy visszatenni? Leírta a papírra? Nem tudom. Ez mi? Vaj? Nem tudom. És van még Nem egy... volt írva, hogy mi az édesem. De az nem tudom mi. És itt vannak a húsok. Meg a paradicsom, meg a hús. Meg van zöldség. Nem a zöldség. Most gyorsát öltözök. Messek palmikban. Hát öltöztem. De muszáj. Baguette. Nézd meg, milyen pró vagyok. Benn van a kenyérvágó, benne a izébe, ebbe bent. a kis kicsit. Akkor a már... Várjál csak. Én az összképet fényképezném, nem ezt az Azt is összevisszaságot. ne idétem. De el kell rakodni az asztalról. Ja, azokat a dobozokat jó lenne valahova kidobni amúgy. Ezt berakjuk a pirrítóba. Olyan van ez a pizzerdoboz is. Tedd oda ki már az ajtóba, aztán majd elvisszük. Jó. Majd De nem szabad. Nem szabad kirakni. De most, ha megyünk a bótba. Nem, mert jön valami oroszlán, aztán... Ja, akkor jó van, majd akkor utána, amikor indulunk. Nem indulunk, mert jönnek az oroszlánok. Ugye?
Pipi húsi. Most már nagyon meleg lesz, lehet, hogy lekapcsolhatod, Emma. Ó, ez még emér. Mit csinálsz, ha szabad érdeklődni? Bekapcsolom. Pipi. De úgy, Emma, hogy ne legyen szemét a földön. Pirítós csinálsz. Pipi húsi. Igen, én arra gondoltam, hogy Én nem akarok ennyire pirítósot. Már ha megkérlek, Az csinálsz épp nekem egy kávét ebből a izéből. Hogy inkább nehogy megélet csapódjon, mert már félek. Ne hozzá valami. Annyi, hogy rá kell csak jól tekerni, annyi. És ott hogyan fog kijönni be? Már meg is van. Már hallom. Hol is van? Már van tea is főzve, hallod, fia? Mások is adjál, Johnny! Mit? Melegvált kelyek a homlokadra. Mi? Csak 2 bagettet vettem. Drága csodálatos. Ez enyém a camembert. Picit adjál. Ha már ott vagy, akkor anya, odaadod azt a kést. Anya! Akkor ne! Tessék, ennyit kapsz. Anyádat. Nekünk klopsz. Te vagy már. Te kolbász generátor, ez amúgy mind termelői cuccos. Tudom. Elkezdik kolbász generálni. Hol a vaj? Anya, adsz egy vajot... Vajókést. Egy kenőkést. Mi ez a szar? Te is benne vagy ám, amikor alszol. Anyádat. Kivágod vagy kivágod? Azaz, ne hagyjál baját, mások sütök. De hát ez olyan kevés. Nem, az a sajtkrém, ami ott van. Az a kavics. Kekecs. Hol? 2. Jaj, azok mindig. Szerintem a szürkét úgy hívják, hogy mira. A másikat pedig úgy, hogy... Szerintem meg ez kivágom minden. A másikat pedig úgy, hogy... Koca. karamella. Ellahet. Te vagy már egy ellahe. Egyelőre így állunk. Vidd reggeli. Ezt próbáljuk meg. Légy szíves, egy kenőkéset kivenni, létszi. Kenőkés. 3 másodpercet betellik, ne izéljé. Minden tök szép. Látod, milyen egyszerű? Tehát Köszönöm. minden fából van, ez tényleg egy... Igen, minden fából van. Falász szerintem. Azt tudod, mit jelent a faház? Azt, hogy állandóan nyikorog, és este kb. 3000-szer fölébredtem rá, hogy... Tele van. Ugye élőlényekkel a fa, az ott a... Ugye rátküldök belemennek, egyet. ugye, hát... Én sok például fahát. tök jól aludtam. Amúgy én is nagyon jól aludtam, csak volt olyan este, amikor féltem a Wendigótól. Milyen este? Ez tegnap volt az első. Hát ott. Mindjárt neked az utolsó is. Ja? Nem, mert a Wendigótól félek. Már Wendigót, a Wendi. Ja, mert annyiszor fogom mondogatni, hogy már te is félsz. Remélem azt a Magadat böszmefilmet ma nem fosatod be. kapcsolod be. Dehogy is nem. Emma, olyan szörnyű az a film, hogy egyszerűen borzasztó. Aztán ott érdeklődik, hogy mi van benne. Hallod, mit csinál az a izé? Izé. Vagy mit kentél abból az üvegből? Hát a sajtkrémet. Igen, Tudis? magyarán. Igen, magyarán. Telkelán. Hidroplán. Ez komoly volt. Adjál trapistát. Ez az egyetlen dolog, ami a camemberen A jó. sajt is házi neki, mert a kecskének... Igen, mert Minden házi. a camembernek nem camember íze Akkor van. azért tartják a kecskéket, öregem, az nem semmi azért. Ó, hát a holnap kecskehús jön majd, azért tartja. De nem az, hanem... És a paradicsom nem volt az se. Nem, az is Nem. a kecskétől van. Hülye. Van ilyen sajt, ami ilyen undorító. Az a kápiás sokhagymás gomolya. Az, amit én nem fogok megenni. Anyának is hagyjál azért cuccot. Amíg Úgy itt látom, kenegeti a mindent pofáját. megesztek, úgyhogy... Készen van, nézd milyen perfekt. Hol Ezt nyugodt beállítjuk. a felét? Ezt ilyen instasban. Édes, Papírt. Nem a papíron támaszkodok. Csak csak szabjál le Nem belőle. szabok, hagyjál. Jézusom. Jó, hát akkor vagy elmegyek. Az az enyém, odaadod? Az nem a tiéd. De, mert a tiédben várj. van még víz. Az enyémben nincs víz, ez az enyém. Hát a szikvizes kút. A Hol tűnt? tiéd.
Ne? Ilyet. Adsz. Ott a kicsiben inkább, azt idd először. Akkor cseréljünk. Ezt oszd az IMG-vel, vagy... Hát te most ebből kérsz? Igen. Ez jó rostos. Ja, kicsit rász föl. Vagy tudod, mit nem kérek, mert van Teljesen tejem. rász föl, más, nem csak picit, így, mint az állat. Fordíts föl. Úgy fogom felrázni, hogy neked dobom, Bibi. Fúj, rajtad volt egy morzsa. És szólni esetleg, hogy már ott egy morzsa. Nem egyszerűbb, mint itt kormolgatni a pofám. A könyves Kálmán polc. Az az edd, az guruljon bele a csészébe, vagy bögrébe. Fújd le róla a cuccokat. Hihihi, ebben vagyok. Hihihi. Nézzétek, nagyon vicces, ahogy eszek. Hihihi. De van pízfejű. Te vagy már. Most kíváncsi leszek el, rostos. Kolostorra. Csak a kezem azok. Zümi barátunk. Megnézted az ebédelrakot már? Johnny. Elég olcsótnak láttam, 2000 forintot. Biztos, hogy aktuális már. Mi? Aztán tudja a fele. Akkor, és az A következő videó a Márk telójáról készült, és mivel a Messenger szarú küldi át, csak így tudtam lementeni, szóval kicsit szar lesz a minőség. Bocsi! Itt van Missiau. Csak így idejött. De igen. Missiau, maga, hogy érzi magát? Nagyon aranyos maga. Itt csillel. Kicuki. Nagyon aranyos. Elnézést. Maga szereti, hogyha simogatják? Kérem, mondjon valamit. Ő nem. A cicázás után eljöttünk egy ilyen jó étterembe, és nagyon finomak voltak a kaják, de nézzétek meg ti. Hát íme így néz ki a kaja, amit rendeltünk. Nagyon jó volt egyébként. Tök fincsa volt. Hó volt. Elnézést! Na, nem nézzük el. Mit szólnak az étteremhez? Hogyha kérdezhetem. Mit szól hozzá? Békacomb. Békacomb. Anyám, elnézést. Várjál, még hozzáfűzhetnék valamit? Mondja. Füstösöm, babócsa kedvencétemet. Jó van, na. Kérem, álljon meg, kérem. Mit evett maga? ne ragd a pofámba, finom volt. De mit ettél? Karfiolt rántott karfiolt. Nem, miért vagy ilyen és finom gonosz? volt? Finom volt. Köszönöm. A pofámba bele tudja. Ott jön. Ott mi már? Ott föl kináltó, látod? Oda nem megyünk föl. Ott vannak a idők. Hát nem biztos, hogy idő. Jó, elég, azt már megeszlek. Ez itt a szerzemény a boltból. Nyami. És ilyen nagy kupink van. Na mindegy. Amúgy igazából egy étteremben voltunk, meg ugye a boltba, szóval így jöttek ki a dolgok. Azért vettünk, mert voltunk boltba. What the hell? Szóval, ja, most ezt megiszom. Befejezzük a One Piece-t, aztán megint jacuzzizunk. Anyáék, ameddig szaunáznak, én addig elkezdem a Talk to Me, az a beszélj hozzám horrorfilmet, aztán majd reggel max folytatom, csak ugye 9:30-kor már el kell indulnunk, hogy vagy hát nem, ráérünk 10. Mi? 9:30-kor indulunk reggel? Nem, rájönünk 10 előtt valamivel. Akkor 10 előtt valamivel indulunk, és a 12-19-es vonattal megyünk. A szemetet is el kell dobni. Mark. Ez jó cucc. Mit kell kirakni a vajat?
Csak azt a kocos papírt, tehát hol van a fóliám, amit mondtál? Ahol az evőeszközök. A térképteremben lehet. Irány a térképterem. Dnasitál. Menjünk már. Igen. De nekem is vegyél le poharat, te Nem dagat. iszol. Ki mondta, hogy nem neked? De iszol. Neki nem. Bor. Na, neked mehet tele, ugye? Egészségetek. Te? Igen, nem, csak félig. De. Ilyet Miért? többet, Miért? ilyet többet Ezt meg kell inni csinálunk ma. reggel, jó? Ezt meg kell inni ma. Figyelsz Nem rám? tudok. Ott vetted a Cserélhetünk a amúgy. tihanyba. Vagy öncsiát egy Akkor picit. cseréljünk. Ja, akkor fejed van, mint a bor. Os pohár. Fejed már be, Sanju. Na, Sanji. This is my brother. And this is my mom. Minden, mert elnézést. De jeppiré. Oda megyünk most ki. Dagi, mikor leszel kész a Jwakudzwira? Jó. Végignéztük a One Piece-t, elkezdtük a Resident Evil-t. Csak nem fogjuk befejezni, mert holnap már go home. Sajnos. Új, mint a hókuszpók. 100%-osan olyan vagy. 100%-osan olyan. Anya, mit csinálsz? Mit teszel? Mit csinálsz? Mik ezek az elálló fülek? Hagyjál már! Igazából ennyi lett volna ez a videó. Azóta ugye eltelt már egy idő, amióta voltunk, de most tudtam még csak megvágni. Hát akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek ezt a videót. Még jövök ilyen videókkal, mert most jön ugye a nyár, szóval most jönnek ezek a videók. És akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Legyen szép napotok, és hát, ja, sziasztok!